Saiva jivalokasya. No, nincs ismétlés, oké. Maya mohita cetasa, vidatse sevana, svena virjena, shreya dharmadi lakshanam. Mehet? And yet, though you are beyond the purview of the material energy, you execute the four principles of liberation characterized by religion and so on for the ultimate good of the conditioned souls. Purport. The personality of Godhead, Shri Krishna, out of his causeless mercy, descends on the manifested world without being influenced by the material modes of nature. He is eternally beyond the material manifestation. He descends out of his causeless mercy only to reclaim the fallen souls who are captivated by the illusory energy. They are attacked by the material energy and they want to enjoy her under false pretexts, although in essence the living entity is unable to enjoy. One is eternally the servitor of the Lord, and when he forgets this position, he thinks of enjoying the material world, but factually he is in illusion. The Lord descends to eradicate this false sense of enjoyment and thus reclaim conditioned souls back to Godhead. That is the all-merciful nature of the Lord for the fallen souls. Om Gyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Om Vishnu Padaya Naprishtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vashatyadi Shutarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Oké, akkor olvassunk most, hogy az Úr, akárhogy a transzcendentális, We are reading now that the Lord is the transcendental. Hogy Maya mohita cetasa. Szóval ez az Maya illuzorikus energia, ha bár élőlényeknek a cseta az elmét, a tudatot lefedi, Although Maya mohita cetasa, although it's illusory and it covers the consciousness of the living entities, a Jiva Lokasya összes élőlénynek, az Úr, ő sose lesz alárendelve anyagi energiának. The Lord himself never gets under the illusion, under the influence of the illusion. Ugye nem mindenkinek ez egyértelmű. It's not very clear to everyone. Vannak olyan vallásos emberek, akik azt mondják, hogy Istennek kell ez az anyagi világ. There are religious people who say that God requires this material world. Mert akarja tapasztalatokat. Because he requires these experiences. És minket, lelkeket megteremtette, mi keresztül szerzen tapasztalat. And he created us souls to gain experiences through us. Ugye, nem tudják, hogy Krishna ő Om Purnamada Purnamidam, ő teljes, tökéletes és teljes. They don't know that Krishna is full and complete. Ezért ki kell egészíteni azt a elmaradt dolgokat, ami anyagi világban lehet kapni, és az mi keresztül ezt megszerzi. Therefore, he has to complete those things within himself, which he can only do through the material world, and he is doing that through us. Ez a mostani modern filozófiának van egy ilyen ága. Today's modern days philosophy has a branch like this.
Akkor a mások oldala, hogyha megnézzünk a Vedanta Sutra magyarázókat, And on the other side, we can look at what the Vedanta Sutra explains. ők pedig azt mondják, igen, a Vaisnava etikett, amikor cáfol egyik acsárja, vagy egyik Vedanta iskola, egy másik iskolát cáfol, akkor nem mondja sose a nevét, kit cáfol. The culture of the Vaishnavas is that when one Vedanta school criticizes another Vedanta school, they never say the name of the other school. Mert nem szabad megsérteni a személyeket. Because you mustn't offend the persons. Ezért mondják, hogy egyesek ezt mondják. That's why they say, some say. És egyesek ezt mondják, So some say, hogy habár Narayan ő felszabadult, although Narayan is liberated, és mi mindennyiek vagyunk veletek ugyanaz a Narayan, and all of us together, we are that same Narayan, csak most illúzióban vagyunk. but we are now in illusion. Egy szentírásban erről nincsen szó, There is no description in any scripture about this. de az egyesek, ügyesek, akiknek ez volt a feladata létrehozni hamis filozófiát, ők ezt jó kijátszoltak. But some were very clever, whose purpose was to create this type of philosophy. They utilized this and made this philosophy. Szóval, Dolyarám, te vagy én vagyok te. Doyaram, you are me and I'm you. Mert akkor, ha lenne pénzed, akkor a te pénzed az én pénzem. Because if you would have money, your money would be my money. Egyszer Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur ment a vonaton Once brahmacharikkal, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was traveling with brahmacharis on a train. és ott minimum olyan lelkes egy Mayavad szányászi volt, mint most nálunk Kirtán volt. And there was one Mayavadi sannyasi who was as enthusiastic as today's kirtan was. Nem róla van szó, ő bakta. Not he the Mayavadi, he is a devotee. De a Mayavadik is lelkesek predikálni ostobaságot. But Mayavadis are also very enthusiastic to preach stupidity. És akkor ott leült, és akkor elkezdte mondani, te vagy én vagyok te. So he sat amongst these devotees and he was saying, yes, you are me and I am you. Mindenki Brahman, te vagy Brahman, én vagyok Brahman. Everything is Brahman, you are Brahman, I am Brahman. És olyan szépen lelkesen csinált, hogy már egész vonat már ott figyelte a leckét. And he was doing it so nicely and enthusiastically that the entire train was just listening, captivated. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egy pillanatban megunta, At one moment, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur got bored of it. és amikor ők felszálltak a vonatra, nekik feladták velük útravalót egy nagy doboz mangót, éjjelkarákat. Boarded the train previously, they were given a huge box of mangoes. De a mangó nagyon gyorsan rohadt, nagyon gyorsan romlik, és az már pont éreten rohadt volt. And the mango, as we know, very quickly rottens, and that mango was just very rightly rotten. És akkor mondja Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, hát megjut az idő a gyakorlatra, ideig teóriát hallgattunk, So Bhaktisiddhanta Maharaj said, okay, the time has come for practice. Until now we were listening the theory. Mennyitek, és akkor ajánljátok fel, ő egy brahman, ez a rohadt mangó ugyanolyan brahman, egye meg, és a brahman beolvad a brahmanba. So he told his disciples, give this rotten mango to the sannyasi. He is a Brahman, this rotten mango is a Brahman, so the Brahman will merge into Brahman. És akkor oda, és hát voltak olyan, mint a Dolyarám brahmacharik, There were some brahmacharis szóval the size of Bhaktisiddhanta Doyaram. Saraswati Maharajnak is volt, erős brahmacharik voltak, So Bhaktisiddhanta Maharaj also had very strong brahmacharis. és akkor alázatosan oda mentek ezzel a brahman mangóval, So they approached the sannyasi very humbly with the Brahman mango. és akkor mondták, ó, kedves brahman, And they said, oh dear Brahman, a lelki tanítómestere ön küldött neked brahman ajándékot. our spiritual master is sending you a Brahman gift. Most olyan szépen lelkesítően prédikáltál nekünk teóriát,
You were so nicely and enthusiastically preaching to us the theory. Biztos, te nagyon megvalósított vagy a gyakorlatban is. You must be very realized in practice as well. Nem volt teljesen világos, miért azóta csendben volt egész uton. And it's not really clear afterwards why was the sannyasi so quiet afterwards during the journey. Szóval az Úr sose lesz illúzióban. The Lord will never get in illusion. Nagyon jó magyarázza ezt a részt 9. fejezetben, pont most ugye ti mentétek, úgy látom, a Bhakti Yoga részét, a Bhagavad Gita-ból Maharaja. It is excellently explained in the ninth chapter of Bhagavad Gita, and you were going through the Bhakti Yoga chapter. Ugye ez a 7-től 12-ig, ez a Bhakti Yoga. So from 7-től from 7 till 12, that's the part of Bhakti Yoga. És a 9. fejezetben 4-től 9-ig versig, ott magyarázza pont a Csintya Béda tatvát. And from the 4th, in the 9th chapter, the 4th till the 9th verse, the Achintya Beda Tattva is explained. Hogy egyik szempontból mondja, hogy én vagyok mindenben benne, de ugyanakkor én kívülről vagyok. From one point of view, I'm within everything, but at the same time, I'm without everything. És a májavádik itt megzavarodnak. And the Mayavadis got confused at this point. Félreértenek, és akkor jön, hogy akkor mindenki Brahman, és akkor amikor mi is vagyunk Brahman, akkor mi most illúzióban vagyunk. Brahman illúzióba került, ami nem lehet, mert ez azt jelenti, hogy hatás alá van a saját energiának. So at this point, the Mayavadis got confused, and they say everything is Brahman, and we are Brahman, but we are in illusion. So Brahman is also in illusion because he's under influence of Brahman, of illusion. És igen, ezért az Úr ő mindig kontrollálja a saját energiát. Daivi hiyasa gunamája. Azt mondja, ez az én daivi, ez az én energiám, az én shaktim. The Lord is always controlling his energies. És ne vesz, It's my divine energy. és ezért sose veszíti el fölötte kontrollt. He never loses the control over his energy. De ahogy magyarázza Srila Prabhupád és más vasnavák, hogy a Mayavad filozófia igazából ez az anyagi élvezetre inspiráló filozófia. As Srila Prabhupada and other acharyas explain, the Mayavad philosophy is designed for the material enjoyment. Mert mikor megértesz, hogy te vagy egy Brahman, Because when you realize you are Brahman, akkor mindent csinálhatsz. you can do anything. Ha nem, No? mert Brahman összeolvad Brahmannal. Because Brahman merges into Brahman. Lehet inni alkohol, mert ez Brahman. You can drink alcohol, it's Brahman. Hát a hús ez mi? What is meat? Brahman. It's Brahman. Nem élet mi? Ez csak Brahman. What is illicit sex? It's Brahman. És minden Brahman. Érezd jó magad. Legyél lelkes, prédikáljál. Everything is Brahman. Have a great time. Preach. Be enthusiastic. Ez a veszélye a filozófiában This is. is the danger of this philosophy. És ahogy mondta Srila Prabhupád, mérgező, vagy nagyon veszélyes. And then Srila Prabhupada said, it's not just dangerous, it's poisonous. Mert hogyha meghallgatjunk, akkor, és valaki még a kicsit logikával is nálunk ügyesebb, akkor, hogyha mi nem vagyunk madhyama szinten, meggyőz. And even those within us who are probably on the madhyama level, if they are not very careful and clever, it can convince us. Madhyama baktát már nem lehet meggyőzni. Madhyama devotees cannot be. Még hogyha ő nem is tudja érvelni ellene, de már nem tudnak meggyőzni. Even if he cannot argue against it, he won't be convinced by it. Hát mondjuk így általában. In general. Ugye a legjobb, vagy az alapító acsárja a Mayavad filozófiának volt Úr Shiva. The founding father of the Mayavad philosophy was Lord Shiva. Miutána jut az Úr Buddha, akinek kellett elutasítani a védákat, hogy leállítson az állatgyilkosságot, húsevést. After Lord Buddha came, prior to this, to preach to stop the animal slaughter. Legyen ahimsa. So the ahimsa should be there. Képzeljétek el, most már a buddhisták már elveszítettek a fonalat.
And imagine today's Buddhists, they already lost the track. Nem tudnak, mi a buddhizmus. They don't know what Buddhism is. Semmit nem követnek, húst tesznek. They don't follow anything, but they eat meat. Valamilyen buddha bolygóra készülnek elmenni. They're planning to go to planet Buddha or something. De van ilyen, There is something like that. de az eredet ez nem volt. But in original, Sunyám az volt, it was shunyam. hogy semmibe merülni kell. They are merging into nothing. De aztán rájöttek, hogy nincsen semmi, azt kitaláltak, akkor buddha bolygóra kell menni. So they realized there is no such thing as nothing, so they figured out we should go on to the planet Buddha. Magyarországon van egy bakta, There is one devotee in Hungary. Nagyváradi, Romániából. He's from Romania. Amikor jártam oda prédikálni, When I was preaching there, ilyen 16-17 éves volt, he was 16-17 years és akkor old. mondom, jössz vasárnap? Nem, jön a mesterem, buddhista mesterem jön. And then he said, no, I can't come. My master, a Buddhist akkor- master is coming. Nagyon sokat ment a buddhizmus, buddhistákhoz. He was visiting these Buddhists very, very often. És mikor jött vasárnapi programra, akkor volt lakoma, When he came for the Sunday feast, for the Sunday program, there was a Sunday feast. jó kapcsolatunk volt, We had a good relation. és akkor mindenki kapta a praszádámot. Everyone got prasadam. Ő kapta a filozófia szerint semmit. And then we offered him, according to his philosophy, nothing. Mondtam, hát ez a te filozófiát, gyakoroljunk. This is the philosophy, so let's practice. Persze utána kapta a praszádámot. Of course, we gave him later. Sokat beszéltünk róla, aztán most bakta lett, mondta, hogy akkor leroboltam neki ezt a hitet teljesen. We had a very nice relationship. He is now devotee, and he said that actually at that point I crushed his philosophy. Nagyon, igen, intelligens fiú volt. He was a very intelligent boy. Észrevett, hogy nem praktikus. He realized Buddhism is not practical. És ezért, amikor Úr Siva jött Shankaracharya formába Krishna kérésére, hogy a védákat, igazából buddhizmus egy kicsit alátámasztja, egy kicsit még javítson rajta, And then when the Lord Shiva came as Shankaracharya on the request of Krishna, so that he re-establishes the Vedas through the Buddhist philosophy through the Vedas. szóval igen, a Buddhának kellett elutasítani a védákat. So Buddha had to reject the Vedas. Azért, mert a brámanák, akik áldozatra hozták a állatokat, megették, és mondták, mi brámanák vagyunk, And because the Brahmins who were sacrificing animals in the name of the Vedas, they said, we are Brahmins. mi követjünk a védákat, és itt kell áldozatra hozni állatokat. And we are following the Vedas, and according to the Vedas, you should bring animals to sacrifice, Hogy kipróbáljunk a mantrákat. so that we can try the mantras. Csak az volt a probléma, rászokták a húsevésre, és már a mantráról szó sem volt. But the problem was they got used to the meat, and they forgot about the mantras. De mivel ők társadalomnak a feje, senki nem tudta őket kijavítani. But because the head of the society, they couldn't correct them, there was no one to correct Akkor them. csak Buddha. Only Buddha came. Aki, és akkor Prabhupád magyarázza, hogy Krishna jut, mint Buddha becsapni démonokat. Így mondja ezekről a brámanekről. Sok leckén erről beszél. In many lectures, Ishopanishad szeminár leckében is beszél erről. Aha. Srila Prabhupada, Upanishad seminar, and many other places, Srila Prabhupada explains that Buddha came to cheat the people, Démonokat. the demons. És akkor mondja Prabhupád, ilyen boldogan itt élvez, azt mondja, úgy becsapta, hogy mondta, nincs Isten, ezért nem kell követni védákat, kövessétek engem. És akkor Prabhupád, de hát ő Isten. This is how Prabhupada said, there is no God, this is what Buddha said, there is no God, so you don't have to follow the Vedas. Nincs véda, nincs Isten. Véda nem igaz, nincs Isten. There is no Vedas, there is no God, follow me. But Prabhupada says, but I'm God. Hát ő Isten volt. Lényeg, hogy Shankaracharya visszajött, meg kellett utána, ugye, ez egy ilyen hosszú folyamat volt. Buddha, Shankaracharya, utána jött Madhavacharya, Ramanujacharya, addig arra Urcsitányáig, hogy vissza kellett rakni az egész filozófiát. Erre most nem megyünk bele. We won't go into the details, but as we see, Buddha came, then Shankara came, then Madhvacharya, Ramanujacharya, until Lord Chaitanya arrived. So this Vedic philosophy had to be re-established. Itt az a lényeg, hogy
Krisnának ez volt a terve, szóval Sankaracharya, ő Krisna terve szerint nem volt démon. So the point of it is that it's all according to Krishna's plan. Shankara is not a demon, he has been sent by Krishna. Sőt, ő legkiváló bakta, Úr Siva. As a matter of fact, he is the greatest devotee of És Shiva. csak a legjobb bakta tudja a leghamisabb, legtökéletes hamis filozófiát Only csinálni. the best devotee can provide the worst, most false philosophy. Mint valamikor, nem tudom, hány 20 éve ezelőtt Sivara Maharaj elkezdte Bhagavatam leckén Mayavad filozófiát tartani. I don't remember around 20 years ago Shivara Maharaj started. 20 more, 20 plus. 20 plus years ago, Shivara Maharaj started giving Mayavad philosophy, explaining during Bhagavad Gita class. És a végén is mindenki, ó, Srila Prabhupád ki jai! And everyone in the class was, oh, Srila Prabhupada ki jai. És azt mondta, nem vettétek észre semmit? Mi olyan szép lecke volt? And the Maharaj said, you didn't notice anything. De hát én most Mayavad leckét tartottam. But I was giving a Mayavad class. Szóval bakták elhitték. Devotees believe. Ezért Sankaracharya ő jött, ezért mai napig marad a filozófia, mert annyira meggyőző. Bakta. That's why even today it's so prevailing, because he was so convincing, he was a devotee. De ő is tudta, hogy nem működik. But he himself, Hogy te vagy Brahman, én vagyok Brahman, ez nem működik. you are Brahman, I'm Brahman, it doesn't work. És hogy valaki illúzió, és hogy Brahman illúzióba kerülhet, az sem működik. And that the Brahman can get in illusion, that doesn't work. És többször mutatta élet során, hogy nem praktikus, szóval nem igaz a filozófia. And during his life, he was actually showing in practice that it's not true, it's not practical, this philosophy. Egyik alkalommal lecke után sétáltak, ahol lakták a tanítványokkal. At one occasion, they were walking where they used to stay with his disciples. Pont az a te vagy Brahman, én vagyok Brahman, mindenki egy. They were talking about this philosophy. You are Brahman, I'm Brahman, everyone is one. És akkor mentek, és akkor látták, hogy volt ilyen, abban az időben is voltak ilyen kis kocsmák, ahol lehetett inni. And they noticed that back in that time there were little kutirs where you can drink. Valamilyen, nem tudom, valamilyen varunikat, de jó erőseket. Some type of varunis was very strong. Nem tudom mi volt, de ami I don't know what was it. érlelő valami. Something fermented, probably. És akkor mentek, és akkor Sankaracharya csak megfordult és bement. And then they were walking, and at one point Shankaracharya just turned and went into that kutir. Tanítványok, érdekes, Oh, mi lesz itt? what's going to happen? Bementek oda jött nem tudom, a főnökhöz, Sankaracharya, kérte egy korsót tele, And they went in after Shankaracharya. Shankaracharya went to the owner and ordered one pint. már jó sok, hogy mondjuk, fokos alkohol volt benne, And it was in a very high percentage of alcohol. és akkor felemelte, és mondta egy tosztot. And then he raised his hand and he gave a toast. Én vagyok egy Brahman, ez egy Brahman, a Brahman beolvadt Brahmanba, és I'm Brahman, this is Brahman, the Brahman merges into Brahman, and he gulped it down. tanítványoknak szíve megolvadt. And the disciple heart melted. Hát ilyen praktikus filozófia, ez csak nálunk lehet. What a practical philosophy. Can only Fú, azon a gurút kövessünk, gyakorolni kell. So let us immediately follow the Guru. Let's practice. Hát a Bhagavatamban lehet olvasni, egy jó tanítvány hallotta, látta a gurútól, azonnal gyakorol. In the Bhagavatam we read, if a disciple sees and hears from a Guru, he immediately practices. Sorba álltak, és fogták, és Brahman, én vagyok Brahman, Brahman beolvadt Brahman. And they stand in the queue and they pull both pints and Brahman merges in Brahman and drink. Kisétáltak erről a helyről, kicsit napot rásütött rájuk. They went out from the kutir, sun little affected them. Extatikus szimptomák az alkohol hatására megnyilvánultak. Ecstatic symptoms immediately appeared due to the alcohol. Mosoly, boldogság, Happiness, a smile, csillogtak a szemeik. the eyes were shining. Mindig tudtunk is, hogy a mi gurunk a legigazi filozófiát nekünk We always ajándékozza. knew that our Guru is giving us the most wonderful philosophy. Mentek tovább, They were walking further, és akkor volt egy kovács helység, and there was this blacksmith. ahol Dolyarám kovácsol. Doyaram is
where he does the blacksmithing. És akkor gondolták, ide, és akkor igen, befordult oda, Sankaracsáry, és mindenki gondol, valami még jobb dolog lesz. And then Shankara turned into there, and then the disciples thought, wonderful, things will happen again. Besétáltak, akkor fogta egy ilyen vaskorsóba, öntött vasat beöntötte, Sankaracsáry. And then he took a steel jug, and he poured molten metal. A tanítványoknak így freeze, The disciples az mosolyog meg, froze. megfagyott az arcok. The smile froze on their face. És akkor Sankaracsáry mondja, ez egy Brahman, én vagyok Brahman. Shankara said, I am Brahman, this is Brahman. Brahman beoldott Brahman, és megitta. And the Brahman merged into Brahman, and he drank. Úr Shiva, bármit megtehet. He is Lord Shiva, he can do anything. A tanítványoknak megrepett az a mosoly az arcon, And the disciples, the smile actually started cracking up, és egymás mögé kezdtek bujicskázni. and they started hiding behind each other. Szóval megmutatta Úr Shiva, hogy ez nem működik, ez a filozófia. And then Lord Shiva showed that this philosophy doesn't Mert Brahman, ez még, ha az azt jelenti, örülőket is meg lehet tenni, mert ez egy Brahman. Brahman means that you can even eat stool, because that's Brahman even. Nem, hanem mindig van Krishna, van az ő anyagi külső energiája, It is, there is Krishna, and there is his external material energy, apara prakriti, aparaprakriti, melyik hatás alatt sose nem tud kerülni, and he will never get under its influence. és amikor megnyilvánul, alászáll ebbe a prakritiba, az csak az élőlények, ahogy olvasunk, miatt, hogy felszabadítson minket. And when he appears in this lower energy, it is only because, as we read, because to bestow mercy upon the fallen soul. Paritranaya sadhunam vinasya chaduskritam. És kit felszabadítja? A paraprakritit, a felsőbbrendű kis dzsivákat, akik hajlamosak hatás alá kerülni az aparaprakritinek. And he is actually liberating the paraprakritis, the jivas, the tiny jivas, who have tendency to go under the influence of the paraprakriti. Mi a folyamat, hogyan paraprakriti vagy dzsivák kerülnek az anyagi energia hatás alá, az majd máskor megbeszél. And what is the process, how the jivas go under the influence of the paraprakriti? We will discuss it on another Aparaprakriti. We will discuss it on another occasion. Köszönjük szépen. Thank you very much. Shri Shri Panchatatva ki jai. Shri Shri Radha Damodara ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Nitai Gaura Premanande. Hari Bol. His Holiness Bhaktipāda Gosvāmī Maharaj ki jai. Gaura Bhakta Vrinda ki jai.